vágnod kellett volna. Kurvára nem bírt magával. Úgy viselkedett, mint valami 20 éves. A barátom, de az Istenért, mint valami kibaszott beszélő papagáj. Azt mondja, senkinek egy szót se szóljak a prostatájáról. Mondom, persze. Erre mindenkinek elküldtöm. Mindig ilyen volt. Olyan volt, mint Gary Cooper. Felejtsd el. Egyszer elaludtam, miközben vele beszéltem telefonon. 20 perccel később felébredtem, és még mindig mondta. Meg kell mondanom, hogy ez aggaszt mostanában. Ugye már? Az ember egyedül él, ilyen lesz. Ez szomorú. Indulok a kártyapartira. Jól lelleztek? Fantasztikus volt a vacsora. Tudod, hogy bármikor jöhetsz. Köszönöm. Óriási ez a lány. És ahogy kitart melletted. Látod, ez az, ami nincs meg Pólinak. A te szemszögedből nézve, nincs felesége, nincsenek gyerekei. És nincs folyamatos bevétele sem. Kivéve Barónét, de az is lassan a végéhez ér. Mondtam neki, ha nem tud törvényes jövedelmet felmutatni, akkor könnyen rászállhatnak. De lószart se csinál. Szerintem fölöslegesen aggódsz. Végre remekül mennek a dolgok. Végre. Lehet, hogy csak szorítja még a lábamat a cipő. Én csak azt tudom, hogy Póli Gaultieri belevaló fickó. Le kellett vizsgáznia valaha is? Tudod, volt neki az a kép a házában. Úgy néztem ki rajta, mint egy kurva tábornok. Hallottam róla. Nagyon felhúzott. Először azt hittem valami rossz vicc. De rájöttem, hogy nem valószínű. Szeret téged, Tony. Csak te vagy neki. Te, a srácok és az én képe. Én is szeretem. Mindig szeretted.